fotográfiával kapcsolatos kutatásaimhoz részben a filozófia kölcsönzött nyelvet és teret, azaz projektumot. Csak hogy ez a filozófia nagyon határozatlan, könnyed, sőt, cínikus volt. Úgy változtatta, kerülgette törvényeit, ahogy az én elemző módszerem megkívánta. Először is képtelen voltam, meg se próbáltam föladni egy paradoxont. Egyrészt azon igyekeztem, hogy végre meg tudjam határozni a fotográfia lényegét. Fel akartam vázolni egy hiánytalan fotótudomány fejlődését. Másrészt nem tudtam szabadulni attól az érzéstől, hogy a fotográfia lényegében csak esetlegesség, különösség, kaland, még hogyha ellentmondás is van a szavak között. A fényképeimben mindig érezhető volt valami valamilyen, azaz átlagos. Vajon nem éppen azért olyan erőtlen a fotográfia, mert alig létezik, mert banális? Az én filozófiám még arra is ráállt, hogy egy nagy erővel, az érzelemmel adja össze magát. Az érzelmet nem akartam redukálni, és mivel redukálhatatlan volt, éppen azáltal lett az, amire én akartam redukálni a fényképet. Amire kénytelen voltam redukálni. Vissza lehet fogni az érzelmi szándékoltságot. Lehet változtatni azon, hogy azonnal vágyakozva, rettegve, nosztalgiával vagy eufóriával nézek egy dolgot. Nem emlékszem, hogy a klasszikus filozófiai leíró módszerben valaha is szó lett volna vágyról, vagy gyászról. Az igaz, hogy rájöttem a fotográfia egy sor lényegi jellemzőjére, anyagiakra, amelyek lehetővé tették a fénykép fizikai, kémiai, optikai tanulmányozását, és specifikus az esztétikával, a történelemmel, a szociológiával összefüggő jellemzőkre.
Elkanyarodtam valahányszor az egész fotográfiának a lényegéhez, az általánoshoz értem. Ahelyett, hogy következetesen végigvittem volna egy formális logikai gondolatmenetet, megálltam. Kincsként őrizgetve bánatom, vagy vágyakozásom. Nem tudtam elkülöníteni a fénykép feltételezett lényegét attól a patetikustól, amelyből ez a lényeg ered. Már első pillantásra olyan voltam, mint egyik barátom, aki csak azért fordult a fénykép felé, mert a fiát fényképezte. Nézőként kizárólag érzelmi alapon érdekelt a fotográfia. Alkotóként ezt akartam elmélyíteni. Nem mint kérdést, hanem mint sebet. Látok, érzek, tehát észlelek, megfigyelek, gondolkodom.